az igaz hitben végig megmaradjunk. Ám bár a földön szükség nyomorognunk, sok megalázást érette szenvednünk, végre meghalnunk. Példaként nékünk apostolok állnak, kiknek szavára a nemzetek vártak. Krisztushoz megtért sok tévelygő nyája, mint a világnak. Ők 12-en telve tudománnyal, és az ő szívük álhatatossággal. Bennük a lélek azért nem gondolnak senki átkával. Mint a méz édes, olyan volt a hangjuk. Mindenütt kedves az ő tanításuk. Isten szavától bölcs az ő szólásuk, szent tudományuk. Tisztesség néked, örök Atya Isten, Úr Jézus Krisztus és Szentlélek Isten, add meg, hogy mindig maradjunk e hitben, s áldhassunk. Ámen.